A GLK G5-höz készítettek néhány átalakító átépítő szettet. Az egyik ugye a 16 szolos DMR kit, illetve a másik a 14.5-ös Carbine kit. Ezeknek az átépítőknek segítségével meg tudjuk növelni a csőhozt, ezzel együtt a csőtorkati sebességet is megnöveljük. A másik pedig az, hogy jól néz ki tőle a fegyver, nagyon jól mutat ez a G5-ön szerintem. Maga a DMR kit valahogy így néz neki, mivel Szemuntól jött, kaptunk egy névjegyet. A DMR kitben fogunk találni egy külső csőtoldatot, egy 4/10-es belső csövet, az előagyat ismét csak toldani fogjuk majd, a gyári szereléksineket le fogjuk majd ezekre cserélni, ahhoz megkapjuk ugye a szükséges dolgokat, ugye egy műanyagbetét, néhány távtartó, pár csavar, illetve jár hozzá egy pofadék is. A DMR kit felszereléséhez először is a tokfelsőt kell némileg szétszedni, ismét a töltetlenség ellenőrzésével végezzük, bár nem éles fegyverről beszélünk, de én megszokásból ezt el szoktam végezni. Majd a szétszedő takedown pint kell kiütni, felhúzókart hátrahúzva az árat kihúzni, majd kiemelni, és aztán pedig megtörténik magának a kamerának a szerelése. Mivel így is úgy is le kell venni a réleket, én azoknak a kioldásával fogom kezdeni az egész sztorit. Pár imbuscsavar kioldásával rendkívül gyorsan le lehet őket emelni. Az egyik oldalról már levettem, majd a másik oldalról is megteszem ugyanezt. Így levettük. Majd a következő az a kamrának a szétszerelése kell. Oda viszont már egy ilyen nagyobb méretű imbuszkulcsra van szükségünk. Így kioldottam a nyomatékkal az imbuszcsavarokat, majd utána szépen elkezdem őket kioldani. A homokkamra rögzítés a G5-ön megváltozott, hiszen az előd modellen a PDV-n csupán 2 csavarral rögzítették a kamra részt, és az a 2 csavar is alul helyezkedett el. Emiatt előfordulhatott az, hogy a PDV-n, ha az a 2 csavar kiengedett, vagy ha csak a 2 csavarból egyik engedett ki, akkor már lötyögött a belső cső, meg maga a komplett csőszett. Illetve a másik az, hogy minél több csavar rögzíti a csöveket, annál jobb illesztésünk lesz. Miután a csavarokat leoldottuk, a kompenzátort is kénytelenek leszünk, és ki kell húznunk magát a csőszettet mindenestől. Oldalt vannak a műanyagba beillesztve a menetes perselyek, ezekre majd figyeljünk, ne hagyjuk el őket. Megvan ugye mind a 4, és itt van maga a hovakkamra, a gázblokk, a felhúzókar és így minden egyéb más. Tehát így néz neki. A további szétszereléshez, hogyha a hopakkamrát ki akarjuk venni, akkor a kamránál egy keresztcsapot kell majd kinyomni. A felhúzókart is ekkor tudnánk kivenni a G5-ből, mert hozzáteszem, hogy ahhoz pedig magát a gázblokkot kell majd leoldanunk. A DMR kit beépítése miatt mindenképpen szét kell szedni a csőszettet mindenestől, és cserélni kell a belső csövet, a külső csőre pedig menetesen fogunk csatlakozni az ujjal, és végeredményben egy 16-os csőhosszal fogunk bővülni. Valahogy így fog ugye kinézni, hogyha össze fogom majd végleges állapotára szerelni. Tehát erről a csőhosszról felmegyünk eddig a csőhosszig. A kamránál elhelyezkedő keresztcsap sajnos ez a rugós fajta, amit én úgy őszintén nagyon-nagyon nem szeretek, viszont rendkívül jó ára miatt nagyon sok gyártó szereti az ehhez hasonló megoldásokat alkalmazni.
Kiszerelése, visszaszerelése eléggé szenvedős megoldás. Én jobban örülnék, hogyha egyáltalán mindenestül elfelejtenék ezeket a megoldásokat. Miután a keresztcsapot sikeresen kivettük, akkor egyszerűen magát a kamerát le kell húzni a külső csőről. Így, ez meg is történt. És a felhúzókar lejött, illetve innentől kezdve kiemelhető maga a hop-up kamera. A hop-up kamera egy eléggé egyszerű tervezés. Egy műanyag kamerát látunk, amin egy szabvány ajekcső, illetve egy hop-up gumi található. A GHK saját hop-up gumit használ, ami véleményem szerint rendkívül jó minőségű, nem is feltétlen muszáj ennek a cseréjét megejteni. Az állítás tárcsás megoldással működik. Jól látjátok, hogy a tárcsa úgy emelkedik, és úgy kényszeríti a lenyomót minél erősebb lenyomásra. Magának a hop-up guminak a lenyomó profilja az teljesen azonos azokkal a lenyomó profilokkal, amiket AEG-eknél szoktunk látni, és ez a kamera képes nehezebb BB-k lenyomására, nehezebb BB-k kezelésére is. A hop-up kamera szétszerelése meglehetősen egyszerű. Le kell húzni az állítótárcsát, majd a belső csövet rögzítő kis patkót, és aztán egyszerűen a kamerából kihúzni a belső csövet és a hop-up gumit. Jól látjuk, hogy a belső cső az teljesen AEG szabvány, a másik cső az majd a DMR kitből fog bekerülni, ő egy PDI 601-es presscső. Az itt látható hop-up gumi a GHK által alkalmazott használt darab. Külsején eléggé sok kenőanyag van, illetve mivel kicsit túlzásba vitték a kenőanyagozást, ezért a belsejébe is meglehetősen sok jutott belőle. A lenyomó az gyakorlatilag bármilyen AEG-hez használatos lenyomó lehet. Jelen esetben egy viszonylag vastag és nagy átmérőjű lenyomócska. A hop-up kamera működése rendkívül egyszerű. A tárcsának a tekergetésével tudjuk állítani a lenyomónak a hatékonyságát, hatását, és ez a tárcsa, ami fölkerül a hop-up kamerára, annak az átmérője változó. Nulla állásban viszonylag sok anyag található, illetve a végálláson már egész vékonyka a fala. A hop-up kamera szétszerelését már mutattam, az összeszerelés az teljesen ugyanúgy történik, mint ahogy szétszedjük, így arról külön nem készítenék videót. Az összeszerelés során én az árat ki szoktam venni a G5-ösökből. Én sokkal egyszerűbbnek tartom így az összeszerelését a DMR kittel, hogyha teljesen ki van szedve a zártest a replikából. Különböző alkatrészek tartoznak a DMR kithez. Van 2 kis műanyag elprofilunk, ami majd a tushoz fog tartozni, megvannak a kis menetes felselyek, ami a tok felsőbe, illetve az előegynek úgymond a meghosszabbításához tartozik, illetve van 4 csavarunk, ami a hop-up kamerához tartozik, és a többi csavar, ami a rasokhoz fog majd hozzátartozni. Én a perselyeket kis trükkösen úgy szoktam megcsinálni, hogy némi pillanatragasztót teszek rájuk, és úgy teszem be, hogy ne potyogjanak majd ki, ezzel segítem a szerelést önmagamnak. A DMR kit összeszerelését először a fémperselyek behelyezésével kell kezdeni. Én célszerűen szoktam használni némi ragasztót vagy menetrögzítőt ahhoz, hogy ne potyogjanak ki. Alapesetben azonnal kiesnek ezek a kis perselyek, és meglehetősen nehéz így, vagy legalábbis jóval nehezebb az összeszerelés. A perselyek behelyezése után magát a hop-up egységet kell mindenestül betenni a tok felsőbe,
Érdemes ezt úgy elvégezni, hogy a fegyvernek ugye a bal oldalát végig látjuk. Én a felhúzókart beszoktam előre illeszteni, és aztán be kell tolni az egész hopapkamrát végállásig. Látjátok is, hogy benne is van a helyén. Oldalt tudjuk két-két csavarral rögzíteni. A csavarok szempontjából arra érdemes figyelni, hogy két méret található meg. A hosszabbik méret kerül előre, a rövidebb pedig hátra. Egyik oldal már bent is van a helyén, ugyanúgy hosszabb kerül előre, a rövidebb pedig hátra. Érdemes arra figyelni, hogy a hopapház az spiheterből készült, és nem húzzuk túl a csavart, hiszen a menetet ki fogjuk belőle szakítani. A csavarok azok süllyesztett fejűek, és szépen felfeküdnek a műanyagba, így némelyest ellentartanak, és így a kirázkodás ellen jelentősen védenek. Hogyha eloldódna ilyenkor a ragasztás, akkor látjátok, hogy már nem tudnak beesni maguk a menetes persrek, hiszen a belső cső most már pozícióban tartja őket. Most már nyugodtan lötyöghetnek kedvükre. Következő, hogy a külső csövet fölrakjuk, a külső cső toldatot fölteszereljük, egyszerűen csak föl kell csavarozni. Ógyűrű van a végén, így az némelyest segíti azt, hogy ne rázódjon le. Ugye a csövünk most már fönt van, most már csak az előagyat kell felszerelni, egyszerűen rácsúsztatjuk a meglévő előagyra, így föl is csúsztattuk, majd a meglévő plusz hosszított rélekkel fogjuk rögzíteni, ugyanúgy csavarosan. Amire figyelni kell, hogy az egyik rél az kisebb méretű, és ezt érdemes arra oldalra tenni, ahol a felhúzókar van. Abban az esetben, ha mindkét oldalt van felhúzókar, akkor érdemes egy ugyanilyen szereléksint beszerezni. Csavarok terén nekem most egy kicsit szerencsétlen a megoldás, hiszen a hosszabbik csavarból csak egy darabot kaptam, míg a rövidebből láthatólag 2-4-5 darabot. És ugye 6 kellene, 2 hosszú és 4 darab rövid, tehát ergo egy hosszabbat fölcseréltek. Így ezt a csavart nekem majd gyönyörűen le is kell cserélnem. A hosszabb csavart hátra kell tenni, míg a rövidebbeket középre, illetve előre. A másik oldalt ugye említettem, hogy azt a szereléket tegyük föl, ami alacsonyabb. Ott ugyanúgy ezeket a csavarokat használjuk, annyi megkötéssel, hogy a hosszabbiknak majd előre kell kerülnie. Most már majdnem készen vagyunk a DMR kit összeszerelésével. Maga az előágy így néz neki összeszerelve, némileg megnő a replika hossza, de ez a változás összességében szerintem nem olyan vészes. A tus esetén van egy plusz pofadékunk. Ezt a pofadékot felszerelve majd meglátjátok, hogy annyi változás lesz, hogy a tust nem lehet közvetlenül a testhez szorosan beilleszteni. Alapesetben látjátok, hogy teljesen rácsukódik a tus a tok felső mellé. A tusnál látjuk, hogy vannak ilyen műanyag kis profilok, amik majd ide fognak szépen beilleszkedni, és utána húzzuk majd föl magát a pofadékot. Egy kicsit trükkös, így én úgy szoktam megcsinálni, hogy az egyik oldalt berakom a kis műanyag kis távtartót, majd a másik oldalra ugyanúgy beillesztem, így, és aztán illesztem rá magát, a pofadékot, de azért nem olyan egyszerű. Így csavarúzóval alányulok, betolom így félállásba, megtartom, mert ilyenkor gyönyörűen szeret elugrani. A másik oldalt már látjuk, hogy szeretne beugrani a helyére, ott csak kicsit be kell billentenem magát a műanyag alkatrészt, majd bepattan gyönyörűen majd mindjárt a helyére.
Így egyik oldalt megvan, másik oldalt sincs sokkal messzebb tőle. Így, csak rá kell nyomni. Így, fönt is van a pofadék gyönyörűen a helyén. Ha behajtjuk így a tust, akkor némileg majd el fog állni a tokfelsőtől, lesz közötte egy viszonylag picike hézag. Maga a DMR kit így is néz neki. Most pedig visszadobom a gyári zárszettet. És megnézem, hogy minden rendben van. Úgy tűnik, hogy most minden rendben van. A működést ilyenkor célszerűen leszoktam ellenőrizni Dry-Fire módban is. A zárakasztót már előtte kivettem, így nyugodtan tudok vele puttyogtatni. Első alkalommal én javaslom, hogy a zárat kézzel kísérjük vissza, majd úgy lögdössük be pozíciójába, ha akad. Ez normális ez az akadás, hiszen alapesetben lendülettel jön az zár a helyére, és a tömítettség miatt a gázkiömlő gumi némileg magasabban van, mint lennie kellene, és ezért van az, hogy lassan visszaengedve elakad maga a zár. Hogyha határozottan jön vissza a zár, akkor látjátok is, hogy gyönyörűen a pozíciójába ugrik. Néhány lövés, majd ismét megnézem, hogy a hopagumi nem gyűrődött be. Úgy tűnik, hogy minden rendben van, elcsetítem, ezzel meg is történt a DMR kit felszerelése.